Szia! Éhes vagy? Igen, nagyon éhes vagyok. Akarsz valami újat enni? Persze. Mit javasolsz? Van egy új étterem a közelben. Ó, milyen ételeket szolgálnak fel? Thai ételeket. Még soha nem kóstoltam thai ételeket. Remek! Próbáljuk ki együtt. Oké, menjünk. Nézd, az étterem gyönyörű. Igen, belülről is szépnek tűnik. Üljünk le ehhez az asztalhoz. Jó ötlet! Itt van az étlap. Hű, sokféle étel van. Ismered a pad thait? Nem, mi az? Rántott tészta garnélarákkal. Finomnak hangzik. Pad thait fogok rendelni. Oké, én zöld körit fogok kipróbálni. Jó választás. Rendeljünk még tavaszi tekercset is. Igen, jó ötlet. Jön az étel. Hű, olyan finom illata van. Igen, alig várom, hogy megkóstoljam. Tessék, kóstold meg ezt a tavaszi tekercset. Ropogós és finom. Igen, nagyon finom. Most kóstold meg a zöld körit. Oké, hű, ez csípős. Tényleg? Én szeretem a csípős ételeket. Csípős, de finom is. Most kóstold meg a pad thait. Fantasztikus. Igen, édes savanykás íze van. Nagyon tetszik ez az étterem. Nekem is. Az ételek csodálatosak. Újra el kell jönnünk ide. Igen, legközelebb több baráttal. Jó ötlet. Köszönöm, hogy ezt a helyet javasoltad. Szívesen. Örülök, hogy tetszik. Szia! Éhes vagy? Igen, nagyon éhes vagyok. Akarsz valami újat enni? Persze, mit javasolsz? Van egy új étterem a közelben. Ó, milyen ételeket szolgálnak fel? Thai ételeket. Még soha nem kóstoltam thai ételeket. Remek, próbáljuk ki együtt. Oké, menjünk. Nézd, az étterem gyönyörű. Igen, belülről is szépnek tűnik. Üljünk le ehhez az asztalhoz. Jó ötlet. Itt van az étlap. Hű, sokféle étel van. Ismered a pad thait? Nem, mi az? Rántott tészta garnélarákkal. Finomnak hangzik. Pad thait fogok rendelni. Oké, én zöld curryt fogok kipróbálni. Jó választás. Rendeljünk még tavaszi tekercset is. Igen, jó ötlet. Jön az étel. Hű, olyan finom illata van. Igen, alig várom, hogy megkóstoljam. Tessék, kóstold meg ezt a tavaszi tekercset. Ropogós és finom. Igen, nagyon finom. Most kóstold meg a zöld curryt. Oké, hű, ez csípős.
Tényleg? Én szeretem a csípős ételeket. Csípős, de finom is. Most kóstold meg a pad thai-t. Fantasztikus. Igen, édes savanykás íze van. Nagyon tetszik ez az étterem. Nekem is. Az ételek csodálatosak. Újra el kell jönnünk ide. Igen, legközelebb több baráttal. Jó ötlet. Köszönöm, hogy ezt a helyet javasoltad. Szívesen. Örülök, hogy tetszik. Szia! Éhes vagy? Igen, nagyon éhes vagyok. Akarsz valami újat enni? Persze. Mit javasolsz? Van egy új étterem a közelben. Ó, milyen ételeket szolgálnak fel? Thai ételeket. Még soha nem kóstoltam thai ételeket. Remek, próbáljuk ki együtt. Oké, menjünk. Nézd, az étterem gyönyörű. Igen, belülről is szépnek tűnik. Üljünk le ehhez az asztalhoz. Jó ötlet. Itt van az étlap. Hű, sokféle étel van. Ismered a pad thai-t? Nem, mi az? Rántott tészta garnélarákkal. Finomnak hangzik. Pad thai-t fogok rendelni. Oké, én zöld körit fogok kipróbálni. Jó választás. Rendeljünk még tavaszi tekercset is. Igen, jó ötlet. Jön az étel. Hű, olyan finom illata van. Igen, alig várom, hogy megkóstoljam. Tessék, kóstold meg ezt a tavaszi tekercset. Ropogós és finom. Igen, nagyon finom. Most kóstold meg a zöld körit. Oké, hű, ez csípős. Tényleg? Én szeretem a csípős ételeket. Csípős, de finom is. Most kóstold meg a pad thai-t. Fantasztikus. Igen, édes savanykás íze van. Nagyon tetszik ez az étterem. Nekem is. Az ételek csodálatosak. Újra el kell jönnünk ide. Igen, legközelebb több baráttal. Jó ötlet. Köszönöm, hogy ezt a helyet javasoltad. Szívesen. Örülök, hogy tetszik. Szia! Éhes vagy? Igen, nagyon éhes vagyok. Akarsz valami újat enni? Persze, mit javasolsz? Van egy új étterem a közelben. Ó, milyen ételeket szolgálnak fel? Thai ételeket. Még soha nem kóstoltam thai ételeket. Remek, próbáljuk ki együtt. Oké, menjünk. Nézd, az étterem gyönyörű. Igen, belülről is szépnek tűnik. Üljünk le ehhez az asztalhoz. Jó ötlet. Itt van az étlap. Hű, sokféle étel van. Ismered a pad thai-t? Nem, mi az? Rántott tészta garnélarákkal. Finomnak hangzik.
pad thai-t fogok rendelni. Oké, én zöld curryt fogok kipróbálni. Jó választás. Rendeljünk még tavaszi tekercset is. Igen, jó ötlet. Jön az étel. Hű, olyan finom illata van. Igen, alig várom, hogy megkóstoljam. Tessék, kóstold meg ezt a tavaszi tekercset. Ropogós és finom. Igen, nagyon finom. Most kóstold meg a zöld curryt. Oké, hű, ez csípős. Tényleg? Én szeretem a csípős ételeket. Csípős, de finom is. Most kóstold meg a pad thai-t. Fantasztikus. Igen, édes savanykás íze van. Nagyon tetszik ez az étterem. Nekem is. Az ételek csodálatosak. Újra el kell jönnünk ide. Igen, legközelebb több baráttal. Jó ötlet. Köszönöm, hogy ezt a helyet javasoltad. Szívesen. Örülök, hogy tetszik.